Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Egy kedvezményes Valentin napi jóslás Ariéla számára. Kedves Ariéla, üdvözöllek téged, ez a te videód, és én kezdeném a szerelmi kirakással, utána áttérek az asztrológia területére. A bal oldalon láthatóak a te kártyáid, a jobb oldalon az ő kártyái. Itt középen ez a három kép mutatja a te jelenlegi helyzetedet. Az első kártya, ez a park, utal a nyilvánosságra. Ezt a férfit mindenki ismeri ott a környéken, megvan ez a nyilvánosság. Aztán a középső kártyán látható ez a kígyó. Természetesen ez utal ilyen gyógyító erőkre is, meg megújulásokra, de ez a kígyó jelenthet egy más hölgyet, vagy hölgyeket. De én úgy magyaráznám el ezt a kombinációt, hogy ott a nyilvánosságon vannak más hölgyek is, és keresik vele a kapcsolatot. És ha ez így van, akkor féltékenyek és irigyek rád. És most megtekintjük az ő kártyáit, az ő jelenlegi helyzetét. Az első kártya itt jobb oldalon az ostor. Itt valaki ostorozza őt, az jelent kihívásokat, vitákat és veszekedéseket. Én úgy érzem, hogy ez nem a munkáját illeti, hanem a magánéletét. A középső kártyán ez a hajó utal a reményekre. Vagy egy utazásra. Az lehet egy külföldi kapcsolat, és itt vannak ezek a viták, veszekedések, de ez az út jelenthet egy belső utat is, egy lelki utat. Szimbolizálja a reményeket is. A harmadik kártyán látható egy csillagkép, ami szerencsét hoz. Ő hisz ebben, hogy lesz egy szerencsés fordulat. Azon kívül a csillagkép utal spirituális dolgokra, és egy lelki kapcsolatra is, ha ez a csillagokban megvan így írva. Most megtekintjük azt, min kellene elgondolkoznod, mi várható rád a közeljövőben. Az első kép ott fent bal oldalon, ez a felhő arra utal, hogy jelenleg és a közeljövőben is minden még olyan átláthatatlan. De a középső kártya, a nap mutatja azt, hogy kiderül az igazság, és lesz ez a nyilvánosság. A nap mutatja a te kisugárzásodat is, és a vonzó erőt kettőtök között. De visszatérve a felhőre, a felhő az mutatja az időt is, mégpedig fél évet. Fél éven belül kiderül az igazság, a napfény megvilágosítja a dolgokat, és láthatóvá teszi. Azon kívül ott van ez a medve, az mutatja a te erődet, a belső erődet is. Higgy ebben a párkapcsolatban. És most megtekintjük azt, hogy miről gondolkozik ő el, vagy miről kellene neki elgondolkoznia, mert ez várható rá a közeljövőben. Jobb oldalon fent látható ez a kereszt. Ez utalhat spirituális dolgokra, vagy vallási témákra is, de ennek a keresztnek van egy más jelentése,
mégpedig utal kármikus témákra, kármikus kapcsolatokra, lelki kapcsolatokra, amikor a sors utatok itt kereszteződik. Mellette ott van ez a virágcsokor, ez egy meglepetés vagy egy ajándék, de utal a tavaszra is. Tehát tavasztól fogva mozognak az események, ezt mutatja itt ez a lovas férfi. Most megnézzük a titkokat, mégpedig nálad. Ez azt jelenti, mi az, amit eltitkolsz, vagy azt, hogy ami még egy titok, mert nem látható, ez később fog bekövetkezni. A te titkaid. Ott lent bal oldalon ez a férfi őt szimbolizálja. Mellette a szív. Te szerelmes vagy ebbe a férfibe. De titkold el, ne mondd ezt másoknak, mert lehet, hogy súgják a fülébe, ez legyen a te titkod. Ami később történik, és még ez mindig egy nagy titok, hogy itt lesznek változások, erre utalnak a gólyák. Nagy változás a szerelem területén, mert ez a férfi nyitott lesz erre a párkapcsolatra. Nem a közeljövőben, kicsit később, ezért ez még nem látható, nem érezhető, és itt vannak ezek a titkok. Most megnézzük az ő titkait, vagy azt, amit ő titokban tart, vagy amit ő még nem lát, mert ez később fog bekövetkezni. Ott lent jobb oldalon látható a ravasz róka. Ahol a róka megjelenik, ott vannak hazugságok, hamisságok, az is lehet, hogy valaki becsapja őt. Mellette a horgony utal a munkahelyre. Tehát a munkahely területén vannak ezek a hamisságok vagy hazugságok, ezek munkahelyi kapcsolatok. Valaki hazudozik neki, amit ő még nem látott át, mert ez egy titok. Persze ez a róka jelenthet mást is, ha rossz úton van, vagy furcsa gondolatai vannak, és ez a munkájával áll összefüggésben. Olyan gondolatok például, ebből úgysem lesz semmi. Én ezt nem tudom megoldani. Hogyan tovább? Nincs kiút. Tehát ilyen gondolatok is foglalkoztatják őt, de ő ezt titokban tartja. Ennek ellenére láthatók a hamisságok ott a háttérben. Az is lehet, hogy valaki konkurál vele, és hazugságokat terjeszt róla. A harmadik képen látható ez a kereszteződés, ahol később felteszi a kérdést, hogyan tovább. Valamit szeretne változtatni, ami a munkát illeti. És most megtekintjük azt, hogy mi köt össze benneteket. Ami kettőtöket összeköt, arra utal ez a kártya ott középen, a lilium. A lilium mutatja az ártatlanságot, a tisztaságot. Itt kiderül valami, itt tisztázódik valami. És a lunomárt kártyáknál a lilium utal a szenvedélyekre, a testi kapcsolatra. És ez ki fog alakulni köztetek. És most áttérek az asztrológia területére. A nap szimbolizálja a ti éneteket. A te horoszkópodban a nap az indiai számítás szerint a bak jegyében van, a 9-es életházban, ami külföldre utal, külföldi kapcsolatokra, utazásokra,
de ez az út lehet egy belső út is. Itt ebben a bak jegyében nem csak a napod van, hanem egy visszatekintő Merkur bolygó is, ami utal a tudásodra és kapcsolatokra, külföldi kapcsolatokra. A bak jegye az a föld eleméhez tartozik, itt reális dolgokról van szó, ami arra utal, hogy te eléred a céljaidat. Az ő horoszkópjában a nap a szűz jegyében van, ami szintén a föld elemét mutatja, itt van köztetek ez a harmónia. Az ő horoszkópjában a szűz jegyében nem csak a nap van, hanem a nap mellett ott van még Merkur bolygó, Jupiter bolygó, Vénusz bolygó, Uránusz bolygó és Plutó bolygó. Nála a szűz jegye nagyon kihat. Itt van gyógyító erő, és nála mindig rendben vannak a dolgok. Az egyetlen, ahol esetleg hibázik, ha túl kritikus másokkal szemben, vagy kritikus magával szemben, és akkor jönnek ilyen gondolatok, én nem vagyok elég jó ahhoz, hogy ezt megkapjam, vagy például, hogy ezt a szerelmet éljem. A te horoszkópodban a szűz jegyében van egy visszatekintő Jupiter bolygó, egy visszatekintő Uránusz bolygó, egy visszatekintő Plutó bolygó, ami a múltra utal, itt van kármikus téma. Azon kívül a lefele mozgó hold csomó Kétu, egy kármikus csomó, ami szintén a múltra utal, az is itt a szűz jegyében van, az ötös életházban, ami a gyermekekre utal, a gyermekkorodra, de ebben az ötös életházban van a szabad idő, az életöröm, a kreatív tevékenység is. Élvezd az életet, akkor úgy minden rendben lesz nálad, és ennek van egy gyógyító hatása is, erre utal a szűz jegye. Most áttérek a hold állására. A te horoszkópodban a hold a rák jegyében van. A hold itt jól érzi magát, mert a hold uralkodik a rák jegye felett. Utal a te érzelmeidre és az anyai érzelmekre is. A rák jegye szimbolizálja a családi kapcsolatokat, de egy születést is. Nem csak a gyermekeknek a születését, hanem ha te alapítasz valamit, és így megszületik valami a saját erődből, akkor higgy a belső erődben és az intuíciódban. A te horoszkópodban a nap a bak jegyében van, a holdad a rák jegyében, ezek szemben állnak, te egy teli hold napon születtél. Az indiai asztrológusok azt mondják, ha valaki egy teli nap napon született, annak szerencséje van, mert a teli hold megvilágítja az életutad. Az ő horoszkópjában a hold, az a skorpión jegyében van, ez a víz eleméhez tartozik. Nálad a hold a rák jegyében szintén a víz eleméhez tartozik, van köztetek ez a harmónia, itt érzelmekről van szó, vagy egy lelki kapcsolat. Ő egy növekvő hold fázisban született. Az ő holdja a skorpión jegyében van, és múlt év szeptemberétől jövő év márciusáig itt a skorpión jegyében mozog
a lefele mozgó holtcsomó kétú, ami a múltra utal és kármikus témákra. Ebben az évben eléri Kétu az ő holdját, és itt lesznek emlékek, lesz egy ilyen kármikus téma kettőtök között, mert én biztos vagyok abban, hogy kettőtök között megvan ez a lelki kapcsolat. Vénusz bolygó utal a szépségre, a harmóniára, a művészetekre, és a te horoszkópodban a te nőiességedre, azon kívül kihat a szerelemre. A te horoszkópodban Vénusz bolygó a halak jegyében van, ahol Vénusz bolygó kiemelkedik, itt jól érzi magát, megvan a művészi tehetség és az elképzelés. Éled az álmaidat. De oda kell figyelni a halak jegyére. A halak jegye az a víz eleméhez tartozik, tehát érzelmekről van szó. De ebben a csillagképben kettő hal van, és mindkettőnél az érzelmekről van szó. Az egyik irány mutatja a félelmeket, és emiatt nem mennek előre az események. Ez így mindent lefékez. A másik irány az a bizalom és az álmok. És te hiszel az álmaidban, és belülről érzed is, te tudod, hogy ez megvalósul. És pontosan így lesz. Az ő horoszkópjában Vénusz bolygó, az a szűz jegyében van, mutatja azt, hogy hogy képzeli el a párkapcsolatot. A szűz jegyében ártatlanságról van szó. Pontosan az, amit láttunk a szerelmi kirakásnál, ez a lilium virág, ez a tisztaság, tiszta érzelmek, és ezt a tisztaságot keresi öntudatlanul a párkapcsolat területén, mert az ő lelkének erre van szüksége. Az lehet, hogy ő néha úgy gondolja, hogy te túl álmodozó vagy, ő pedig a szűz jegyénél éli a reális dolgokat, így lehet egy kis eltérés köztetek, mert a két jegy, a halak jegye és a szűz jegye szemben áll egymással, itt tükröződik valami. Te mutatod neki, hogy mennyire fontos az intuíció, az álmok, az elképzelések, mert ez megvalósítható, és te erősítheted az ő hitét, az ő bizalmát. Ő pedig tükrözi számodra a reális dolgokat, hogy így minden rendben jön, és ennek van egy gyógyító hatása is. Nem lehet azt mondani, hogy a te érzelmeid jók, az övé nem, vagy fordítva, az övé jó, és a tiéd nem. Itt kell a középút, az arany középút. Ne túl sokat, ne túl keveset, ha érzelmekről van szó. És ez kihat a párkapcsolat területére, de ti tudjátok egymást segíteni. Itt arra kell ügyelni, hogy a két jegy, a szüzek jegye és a halak jegye szemben áll, ez olyan, mint egy mérleg, itt mindig kell az egyensúly. Ne túl sokat, ne túl keveset. És most áttérek a Mars bolygó energiájára. Mars bolygó utal az erőnkre. Ez nálunk hölgyeknél is így van. Jelenti, hogy hova fektessük be az erőnket, hogy tudjuk védeni magunkat. A te horoszkópodban Mars bolygó a mérleg jegyében van. Itt nem túl könnyű neked bebizonyítani magadat, vagy védeni magadat, mert
mérleg jegye szereti a harmóniát. Ha Mars bolygó hat, és te véded magadat, megmondod a véleményedet, vagy kicsit hangosabb vagy, akkor előfordulhat, hogy később ezt megbánod, bocsánatot kérsz, mert nem akarsz senkit megbántani, és kell számodra ez a harmónia. A te horoszkópodban a Mars bolygó és a mérleg jegye a hatos életházban van, ami a munkára vonatkozik. Itt látható a kreatív munka, ez az alkotó erő, ezt jelenti a mérleg jegye, és Mars bolygó adja hozzá az impulzust, vagy az erődet, hogy ezt megvalósítsd. De Mars bolygónak van egy más jelentése is, mutatja a lelki társadat a munkahelyeden, vagy van itt egy közös munka. Az ő horoszkópjában Mars bolygó, az a nyilas jegyében van, itt mindig van mozgás, de neki kellenek célok. Mert ha mindenütt ott akar lenni, és mindent egy időben szeretne elintézni, akkor itt stressz van, és ahhoz vezet, hogy fáradt és kimerült lesz. A nyilas jegyének szüksége van mozgásra, az lehet sport is, de gyakran utal külföldi utazásokra, külföldi kapcsolatokra. Ez az utazás lehet egy belső út is. A nyilas jegyénél fontos, hogy legyenek célok, konkrét célok, és hogy ezt ő ne adja fel. A nyilas jegye az a tűz eleméhez tartozik, a mérleg jegye a levegő eleméhez tartozik, ezek harmonizálnak egymással, tehát itt is megvan kettőtök között ez a harmónia. Kedves Ariela, így tudtam ezt a Valentin napi jóslást elmagyarázni, köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!